Basszus, hol van a jó hangulatvilágítás? Hol? Lemerül... Várjál, nem. Hangulatvilágítás. Úgy, az. Ilyen senkinek sincsen. Szerintem merül az elem benne, mert a zöld meg a kék már nem látszik. Aha, Kapcsolt ki, igen. kapcsolt ki. Legközelebb bemutatom, ezt karácsonyra kaptuk, baromi jó. Este ezzel szoktunk szórakozni anyával. Hogy bekapcsoljuk az ágyunk mellett, és erre alszunk el. Na mindegy. Most, Papír írószer ne, átveréses, mert várjál, csak azért, mert megmutatom, mi van a tetején. Hogy látszik. Eleve a futár, amikor hozta, várjál, melyik oldala? Ez az oldala nyitva volt így a doboznak, látod? Mutatom. De Várjál, várjál, apa, várjál. tehát az új Így, ez az oldala nyitva volt a doboznak, így, körülbelül ennyire. És azt mondja nekem a futár, hogy nagyon bízott benne, hogy nem Benjo van itthon, és nem neki kell átvenni, hogy nézzem át, hogy mi van a dobozban, de átverős a doboz tartalma, mert nézd, mi van ideírva. Tehát Péter láncfűrész, alkatrész, és ebben semmiféle láncfűrész, alkatrész nincs, mindjárt mondhatod, ellenben, amit én cserébe ezért el fogok küldeni, mert ugye ez most egy csere, tehát nem vásároltam semmit, aki küldte ezt, ő sem vásárolt tőlem semmit, hanem az van, hogy én láncfűrész alkatrészt 61-50-hez deknit, meg azt hiszem fedelet küldtem, ezért cserébe most teljes, jó van, befejeztem. Szóval azt, hogy vágod, hogy ahhoz képest, hogy ki volt nyitva, ahhoz képest rá van írva, hogy törékeny. Oda van írva, hogy törékeny. Na mindegy, vagy szeleteled. Na jó, mutassuk már meg, hogy mi jött cserébe. Vágod, vagy szeleteled? Igen, értem. Mutassuk meg, hogy mi jött cserébe. Ugye... Kiöntsem, vagy pakoljuk ki? Pakoljuk ki! Az lassabb! Nem, a kipakolás lassabb! Figyelj, de a kiöntés meg sokkal jobb. Hogy a rég? Mostanában minden show műsor arról megy, hogy belassítva. Tök mindenki kifogó. Minden kis apró részletet ki, de nem magadra, hanem akkor legalább ide, hogy legalább tudjunk válogatni belőle te. 3, 2, 1. Basszus. Ez mi? Ez nem kiskorúaknak való. Ezt olvastam üzenetbe, hogy küldött egy kis kóstolót. Na de! Benne volt a ragasztó a másik ragasztóban. De mi már ugye láttuk, hogy mi van benne. Csak hogy... múltkor, mikor rákérdezett... El vagyok. Ugye, mire kérdezett rá? Lehet mondani, hogy ő is Zolcsi, én is Zolcsi, Druszám. Tehát ő is Zolcsi, én is Zolcsi, mi? Ennyi. Kap két ragasztó hurigát, nagyjából egy napig el is van vele. Tehát kaptam Péter láncfűrész alkat. Miért teszed el? De miért dobod fel? Neked ez értéktelen, nekem ez értékes. Tessék, röplap. Vagy mi ez repülőről szokták ezeket így ledobni. Igen. Akkor, de te biztos nem láttál még ilyet, hogy repülőről ledobnak röplapot? Nem, de tudod, ilyen repülőpostás, hogy így hozzá az újságot. Akkor Péter láncfűrész alkatrész, névjegykártya. Add már ide, majd én ezeket feldolgozom. Ebből kell nekem egy. Ne, az matricsal, ne már. De kell ne egy. Így, ne így. Majd később. Hogy akkor? Ó, basszus, itt van, már az előbb mutattam ezzel szépen. De látod, kaptunk egy kis pengét. Összesen, miért kell nekem itt veled erőszakoskodnom? Totál egyszerű. Hagyd már békén! Hát ez jó kérdés, hogy miért kell erőszakoskodnom. Hagyd már békén, hát ezzel szépen ketté vágom a matricát. Hát ez matrica. Meg hova akarod fel a pénztárcádra, vagy miért? Meg miért most? Tényleg a fúgsztek logót le kéne szedni a laptopomról, mert az kell. Meg minden logó, ami rajta van. Mi a laptopodról? Az a laptopom volt. Ja, te volt laptopodról. Hagyd már azt a matricát, ezzel foglalkozunk, ami itt van. Tedd már el azt a matricát, hova fogod ragasztani azt a matricát? A monitoromra, vagy a gépemre. A gépemre, vagy a monitoromra ragasztom. Na jó, addig én. Szóval, a 61-50-eshez, köszönöm Zolcsi, ezt a kóstolót, ahogy nézem, ez elég világos. Megkóstoljuk. Hát ha megküldted, megkóstoljuk. Felragasztottam. Na, bájszol! De basszus, ez Jäger. Rá van írva. Nem, azt hittem, hogy ebbe töltött házi pálinkát.
Nem, ez rendesen Jäger. Én a Jägert egyébként nagyon. De ez most nem a reklám neje. Ja, azt akartam mondani, a kisfilztól landolnak nálam. Ezeket én imádom, kisfilztólokat. Amit mi imádom, jaj, az a négy színű toll. De ez meg az anyáé lesz, nem a tied. Te tönkre teszed. Miért tenném már? Hadd már ide egy pillanatra, hogy megmutasson. Már le is nyúlja. Láttad? Gyerekkorunkban ugye volt fémből négy színű golyóstól. Anyáé lesz, nem a tied. Hát nem érdekel, majd keressétek meg. Nem fogom odaadni. Jó. Zacskók. Ilyen kicsi zacskók. Remélem, hogy ilyen grammos mérleget nem küldött hozzá. Ne neves. Ne! És már dugja el! Nézd oda! És már dugja el! Akkor én is eldugom. Ceruza. Kihegyezett. Ceruza, radíroz, ceruza. Imád. Nem áll Lencsó, basszus! Így. Á, kész. Befejeztem a filmet. Jó. Nem csinálom tovább. Rang már vissza, osszuk már el észszerűen. Az előbb azt mondtad, hogy ragasztószol a kicsi, ez a tied. Nem a tied. Ez, de az enyém. Ez közös. Nem közös. Éppen azért, akinek szüksége van rá, ahogy erre is. Mert ha azt mondod, hogy tied, de nekem szükségem van rá, mert csomagot szeretnék küldeni. Egyébként mindjárt küldöm a válasz csomagot, meg majd mindjárt küldöm a privát üzenetet. Ja, mire tartottam én igényt? A jelölő filcekre, tessék. Jelölő filc... Látod, már te is lopod el. Nem lopok semmi. Milyen lopok? Az mi? Na, az, hogy az, hogy a színes tollak. Mányta nem színes tollak, hanem színes kép. Ó, borítsd ki! Egyébként... Az előbb meg még ne borítsam ki. De most borítsd ki! De most borítsd ki nyugodtan! Imádom a golyós tollakat. Egyébként én nem tudom miért, de papír írószer függő. Az a matrica az enyém! Hogy legyen már nekem is egy Péter láncfűrész, alkatrész, www. Benjo! Na mindegy, hogy legyen már egy ilyen matricám nekem is, csak én még nem tudom hova ragasztom fel. Szóval... Egyébként szerintem ez van pengel, tartalékpengékkel. Jó csere volt ez, egy jó csere, főleg ez a finom Jäger. Hallod, apa, szerintem nekem az ötlet, hogy fogom, az összes tollat, hogy nem összetem, beviszem a szuliba és szétosztom. Ne. Illetve kaptunk ilyen tartalék tollbetétet valamelyikek tollhoz, nem tudom melyikekhez. Hát gondolom, nem tudom. Hova lettek a vastag filztollak? Itt vannak. Nem gondolom ez nekem miért jó, egyébként egy feketét elvihetsz. Úgyse tudod használni semmire. Hát nem. Na ugye, nekem meg tudod, hogy miért jó. Láncot, amikor élezek géppel, akkor ugye a láncszemet megélezni. Na de hát ez 100 évig is elég. Egy papír. Jaj, de jó, egyébként ez mind kék lesz. Valahol ki kéne próbálni. Itt például lehet, hogy fog. Na. Ez kék. Jó, mind kék, csak a színe más, fekete, még ilyesmi. Na, mit akartam mondani az előbb? Benjo, te nem vagy, nem vonzódsz egyébként a papír és írószer? Nem. Dolgokhoz? Én igen. Na, tesztelésre informatika füzet, igen, büféből van, nézd. Gyönyörű? Na, én elpusztítom ezt a Jägert. Informatika füzet, még az égvilágon ébrelén vettem, és még nem írtam bele. Á, finom volt, Zolcsi, nagyon szépen, köszönöm. Hamarosan megy a válaszcsomag. Hogy kérlek már meg, hogy ad neki anya, mikor meglátja majd ezt a négy színű golyós tollat. Eleve jobban tudja hasznosítani, mint te, mert neki jobban szüksége van rá, mert tanár. Hol ezzel kell írni, hol én azzal? Én meg diák vagyok. A lényeg az, hogy anya jobban tudja hasznosítani, mint te. Tessék, te neked itt van cserébe egy ilyen marék golyóstól. De szép színes! Nem tudod, hogy színes. Hova tűnt a négy szűntől? Én nagyon szeretem. Hova tűnt a négy szűntől? Itt van. Na jó, én azt hittem, hogy eltűnt. Én nagyon szeretem a golyós tollakat, a radírosztert, szagos radír. Bementem a papír. Most már egy harcunk a papír és írószer, ne szetol. Bementem gyerekkoromban a papír és írószerboltba, és vettem magamnak szagos radírt, és olyan finom illata volt, hogy beleharaptam. De komoly! Tudod, láttál te már olyat, szagos radír? Nem, de miért? Szagos radír!
Szagos Radi! Tudod, milyen finom illata van? Na, szagos Radi! Összetörölöd! Én? Kérek golyós tollakat! Nem, ezt én csinálom meg most már ilyen. Jaj, de jó. Egyébként... az a jó ebben az egészben, hogy jelen pillanatban, például ma reggel is, anyával harcoltunk egy darab golyóstólért. Tehát hol nekem, te most lenyáloztad magadat? Nem már nevetél és egy csomó nyál kijönlött a nadrágodra? Ez miért kell ilyen részletesen elmondani? Hát mert így történt. Hogyan mondjam el, hogyha nem így történt? Mondd azt, hogy leköptem magam. Ennyire egyszerű. Jaj, ez a sokkal finomabb megfogalmazás. Na jó van, Szakos Radír, elpakolunk, jó? Bizonyos dolgok az enyémek, az már biztos. Tehát ez már a zacsi, kicsi zacsi. Kicsi zacsikák, ebben lehet jól. Hogy hívják? Patentzár a zacskónak hívják? Ez, ilyen van benne, amiben benne van. Tehát ilyen patentzár. Nagyon jól. Nekem mindenféle... Ennyi, nekem ezek nagyon jól jönnek. A Péter Láncvész alkatrésznek a névjegykártyája. A GPS szerint is tarcalon lakik Fő utca 25-be. Telefonszáma 30, 256, 66, 78. Ó, jó van, jó jön, már GPS-re beírni, mert azért tavasszal. Jön a jó idő, mindjárt süt a nap, megyek. Na, elpakoljunk? Nem. Ha mit csináljunk? Menjünk gameblogozni. Folytassuk? Öcsejék, hogy fogod azt a tollat te? De az meg filszta, az a óvatosan, az finoman, jó? Finoman. Az finoman. Jó, ennyi elég. Ennyi elég. Egyet megtartasz belőle. Ezekkel nem, így. Anyának is egyet, nekem is egyet. Így fog. Az tartalék betét valami tudom, típushoz. Tudom, apa. Elég volt. Na akarsz folytatni, vagy külön filmet szeretnél, gameblog? Ne, csináljunk külön filmet. Külön filmet csináljunk. Akkor én ezt kikapcsolom, mert ez rohadt értelmetlen volt. Ja, ceruzát tett? Ez nagyon. Ceruzát tettél el? Persze. Nézd meg. Ja, nem, hát akkor én így jártam. Jó, egyet. Ne kapd, csak annyi, ne kapkodj, jó? Ó, basszus már. Biztos, hogy az enyém. Jelölőtól is az enyém. Többi nem igazán kell. Akkor is. Ne. Nekem egy golyóstól fog biztos, hogy kell. Én a pattásomnak hozok tollat. Egyébként mi a felirat van? Jó, nem mondd el. Nem mondd el, mert lebugik. Zolcsi lebukik. Na, ennyi, elosztottuk, viszonthallás. Várjál, nem, mindent még viszel, válogatok. Mindent viszel, majd, jó, most megkikapcsolom, ebből elég volt, busztustalan volt ez a film. Jaj, köszönöm szépen, Zolcsi, mindjárt küldöm a válaszcsomagot.